14 éves lettél, Roberta unokám születésnapjára. 14 éves lettél, kész ifjú hölgy, halladozol szélben, mint a karcsú tölgy, olyan bájosan és gyönyörű szépen, ahogyan csillagok a sötét éjben hirdetik a szépségnek diadalát, ahogy földre sugározzák felhőn át. Mintha ma lett volna, hogy kézenfogva jöttünk haza, óvodából csacsogva kérdezted, miért köszönsz mindenkinek, papa? Azért, Roberta, mert emberek vagyunk, és mindig kijár a tisztelet, hiszen itt sokan ismernek engemet. Azt hiszem, örökre emlékezetbe vésted azt a napot, el nem feledve, mert legfontosabb, hogy tisztelet nélkül az ember elfeledve majd megvénül úgy, ahogy soha nem szeretett volna, kitaszított, feledve, botladozva. Kitárul előtted majd a nagyvilág, tanulás, hivatás, és majd boldogság, mert a tehetséged előtt akadály nincsen, semmilyen ártó, gátló homály, amely kitartással le nem győzhető, mert van benned egy öröklött ős erő. Mit mondhatnék számodra szülinapon további életedhez, hisz utadon rövidesen gyermekléted utolsó állomása zárul. Tovább tanuló időszakod igazi felnőtt létre fog megtanítani megbecsülésre, majd abban a társadalomban, amely számodra is olyan megérdemelt hely lesz egykoron, milyenre nagyapád vágyott, de soha nem hozta ezt a világot. Születésnapodon most azt kívánom, váljon valóra a Robertás álom. Istentől áldott és boldog születésnapot, jó egészséget kívánok, drága Roberta unokám, nagypapád Gyuláról kívánja ezt neked most.